A Mindenki Akadémiája színpadán Görbe Tamás Ferenc elméleti fizikus. Köszöntöm Önöket! A munkámban olyan fizikai modellekkel foglalkozom, amelyek egy sor különböző természeti jelenség együttes leírását adják. Jelenlegi kutatásaim célja annak felderítése, hogy ezen modellek hátterében milyen matematikai szimmetriák állnak. Csak annyit kell csinálnom, hogy minden negyedikhez kötöm, itt minden negyedik gombostűhöz megyek. Tehát a szomszédokat úgy alakítom ki ezzel a sárga cérnával. Ezt előtte kiszámoltam, hogy miként fogja ezt az E7 gyökrendszert visszaadni az ábra, milyen szomszédos összeköttetéseket kell behúzzak. Görbe Tamás Ferenc különleges fonalgrafikát készít. Ez az ő esetében azonban nem csupán egy hobbi. Éppen egy matematikai struktúrát próbál formába önteni, de hogy pontosan miről is van szó, arra térjünk vissza egy kicsit később. A fiatal kutató azt mondja, szüleinek és egyik különleges tanárának köszönheti, hogy most azzal foglalkozhat, amit szeret. Mike János volt az, aki a gimnáziumban nagy hatással volt rá, és megszeretette vele a matematika csodálatos és izgalmas világát. Képes volt arra, hogy 45 percben egy csapat tininek, akiket már így megfegyelmezni is egy kihívás, úgy beszéljen a matematikáról, és úgy adta elő, mint hogyha ott helyben fedeznénk fel a dolgokat, ott együtt jönnénk rá az összefüggésekre, nem azt a rideg, kőbevésett képet kaptuk a matekról, hanem hogy ez valami nagyon is művelhető és kreatív. A Szegedi Tudományegyetemen végezte el a matematika szakot, az alkalmazott matematikus mesterképzést, majd fizikából doktorált. Jelenleg az elméleti fizikai tanszéken tanít. Korábbi jeles tanárához hasonlóan ő is hisz abban, hogy a matekot vagy a fizikát meg lehet szerettetni a fiatalokkal. Ezt nagyon fontosnak tartom, hogy én is úgy tanítsak, hogy példákon keresztül olyan fogóckodókat adjak a diákoknak, amit már ismernek, tehát hogy nem homokra építünk várat, hanem stabil alapokra, és ez úgy érhető el, hogyha már meglévő tudásból merítkezünk, de új gondolatokat próbálunk becsempészni a tanításba. Görbe Tamás Ferenc matematikai fizikusnak vallja magát. Harmadéves volt az egyetemen, amikor beült későbbi témavezetője, Fehér László professzor Szimmetriák a fizikában című órájára. Ott tapasztalta meg, hogy a matematikai eredmények miként hasznosíthatóak a fizikában. Azóta foglalkozik a két tudományterület kapcsolatával. Mivel hogy bennem mindig is volt egy ilyen fajta törekvés, hogy lássam hasznosulni azt, amit tanulok, illetve el tudjam magyarázni, hogy mit is csinálok, vagy mit tanulok. Ezt legjobban az alkalmazásokon és a más tudományágakkal való kapcsolaton keresztül tudja az ember. Ez vonzott engem szerintem a fizikához. Az elméleti fizikus tavaly 20 000 jelentkező közül került be a kivételes kognitív tehetségeket segítő Magyar Templeton programba. Az egyik magazin pedig beválogatta az 50 tehetséges magyar fiatal közé. Rendszeresen tart előadásokat itthon és külföldön, angol nyelvű blogjában pedig kutatásairól ad hírt. Biológusként dolgozó feleségével, Orsival rendszeresen sportol. Többször indultak már együtt versenyeken. Gondolták volna-e, hogy a matematika rengeteg szépséget rejt magában? Az előadásban a szimmetriák tanulmányozásán keresztül ebbe adok bepillantást. Már a Szegedi Tudományegyetem Matematikai Intézetében vagyunk, ahol az egyik falon Görbe Tamás Ferenc fonalgrafikái láthatóak. Ezek az alkotások szépségükön túl matematikai, fizikai szempontból is fontosak. A 19. században kezdték el a matematikusok osztályozni a szimmetrikus struktúrákat, és találtak 5 olyan különlegeset, amelyek nem illettek bele egyik korábban felfedezett kategóriába se. Ezeket a formákat készítette el a fizikus ezzel a különleges technikával. Ez az E8-nak nevezett matematikai objektum, ami valójában 8 dimenzióban létezik, azonban elkészíthető egy ilyen kétdimenziós vetülete, és ezt sikerült itt ábrázolni.
Ez 240 darab gombos tűből és az azokat összekötő fonalakból áll. Az érdekessége még egyébként, hogy mindegyik szín az egyetlen egy fonalszál. Tehát, hogy nincs elvágva. Egyszerűen csak elindultam, összekötöttem az összes fonalat, az összes tűt, amit csak össze kellett, és a végén visszaérkeztem a kezdeti pontra. Ez a gráfelméletben egy Euler-körnek nevezett struktúra. Görbe Tamás Ferenc kutatásaiban szintén fontos szerepet kapnak a szimmetriák. Olyan fizikai modelleket vizsgál, amelyek bizonyos értelemben nagyon stabilak. Ezeket integrálható rendszereknek nevezik. Attól különlegesek, hogy a bennük lejátszódó folyamatok nagyfokú szimmetriával rendelkeznek. Úgy is mondhatnám, és ez a másik megfogalmazás, hogy nagyon sok megmaradási törvény érvényesül bennük, például az energia megmaradás vagy lendület megmaradás. Ezt úgy is elképzelhetjük, mint például egy sekély vízre érkező hatás, ami elindít egy ilyen hullámot például egy csatornában, ami aztán tartja az alakját és állandó sebességgel terjed. Ez tipikusan nem így szokott a természetben lejátszódni, de bizonyos jól kontrollált körülmények között ilyen előfordul, és így is került ez felfedezésre a 19. század elején. És én arra vagyok kíváncsi, hogy ezekben a modellekben, amiket én vizsgálok, azokban ez a stabilitás, ez honnan ered? Milyen szimmetriáknak köszönhető? A színpadon Görbe Tamás Ferenc és témája elbűvölő szimmetriák, a matematika drága kövei. Képzeljenek el egy zeneszerzőt, aki az éjszaka közepén egy szörnyű rémálomból ébred. Álmában egy olyan világba csöppent, ahol az énekzene oktatás az iskolarendszer minden szintjén kötelező és szigorúan szabályozott volt. Segítenünk kell diákjainknak boldogulni eme zenével teli világban, hangoztatták a döntéshozók. Mivel a zenészek többnyire kottákban rögzítik munkájukat, így bizonyára az abban szereplő különös pöttyök és vonalak alkotják a zenei nyelvet. És mielőtt még zenét hallanának, ezt kell a diákoknak mesteri szinten elsajátítani, ahhoz, hogy a zenét érteni és értékelni tudják. Így aztán az énekórák másból sem álltak, mint a tanár által a táblára felírt jelsorozatok pontos lemásolása. Aki ebben hibát vétett, vagy csúnya külalakkal írt, annak bizony rosszabb osztályzatot járt. Később a zenei kulcsok, a dur és moll skálák, az ellenpontozás és hasonló műveletek ismerete és alkalmazása lett a tananyag. Mindezek hatására a diákok számára komoly szorongás forrásaivá váltak az énekórák. Sokuknak a különórák ellenére is nehéz volt jól teljesíteni, és végül, ha valamilyen különös csoda folytán mégis sikerült leérettségizni zenéből, a legtöbben nagy megnyúvással vették tudomásul, nem kell többet zenével foglalkozni. Az emberek többsége pedig abban a meggyőződésben élte le életét, hogy a zene valami érthetetlen és haszontalan dolog, ami csupán néhány szórakozott zenész örömforrása. Egy ehhez hasonló történettel kezdődik Paul Lockhart, egy matematikus panasza címet viselő 2009-ben megjelent esszéje, amelyben az amerikai matematika oktatást kritizálja, amiért az kiöli a diákokból a kíváncsiságot és a kreativitást. Lockhart amellett érvel, hogy a matematikában, csak úgy, mint bármelyik művészetben nagy szerep jut az esztétikának, a kreativitásnak, sőt, hogy a matematikai problémák megoldása akár valódi örömforrás is lehet. Amikor néhány évvel ezelőtt először olvastam ezt az esszét, rögtön azok a megnyilvánulások jutottak eszembe, amelyekkel azóta is sűrűn találkozok, amikor egy új társaságban elmondom, hogy mivel is foglalkozom. Ezek pedig hát én sosem voltam jó matekból, vagy semmi haszna nincs az életemben, illetve egyáltalán mit lehet abban szeretni, valamilyen kombinációi. Ezekre reflektálva az előadásban 3 dolgot szeretnék érinteni. Az első, hogy a matematikai gondolkodásra mindenki képes. A második, hogy a puszta kíváncsiság által vezérelt kutatás igenis hasznos. És a harmadik, és talán legfontosabb, hogy a matematika rengeteg szépséget rejt magában. Kezdjük is egy egyszerű kérdéssel. Az ábrán látható fehér téglalappal rajzolt rózsaszín háromszög vajon a téglalap mekkora részét foglalja el?
Talán a kétharmadát? Vagy a felét? Gondoljunk bele, hogy hogyan is kezdenénk ezen kérdés megválaszolásához. Bizonyára a többség papírt és ollót ragadna, kivágná a téglalapot és a háromszöget, esetleg hajtogatással próbálná eldönteni a kérdéses arányt. Azonban létezik egy rendkívül egyszerű ötlet, ami egy csapásra szinte magától megoldja a feladatot. Ez pedig az, hogy húzzunk be egy függőleges vonalat, ezzel szimmetrikussá téve az ábrát, és így rögtön látható, hogy az így keletkezett 4 háromszög közül a 2 kisebb és a 2 nagyobb területe rendre megegyezik. Ezzel pedig azt láthatjuk, hogy az eredeti nagy téglalap területének felét tette ki a háromszög. Ez a híres háromszög területformula, alapszor magasság per 2, és ezzel megoldottuk a feladatot. Valójában sokkal többet is tettünk ennél, hiszen a feladat megoldásában semmilyen szerepet nem játszott az, hogy mekkorák a téglalap oldalai, vagy hogy a háromszög felső csúcsa hol érinti a téglalap tetejét. Ezzel tehát a világon elképzelhető összes téglalapba rajzolt összes háromszög területéről megmutattuk, hogy a téglalap felét teszi ki. Jó, mondhatnák, ez rendben van, és szép is talán, de mi köze van ennek a valósághoz? Hiszen csupán téglalapokba rajzolt háromszögekről beszéltem, és ezek, habár a valóságból elvonatkoztatott, de mégiscsak matematikai absztrakciók. Hogy erre rávilágítsak, Kepler második törvényét fogom az előbbi egyszerű eredménnyel bizonyítani. Ugye ez a törvény azt mondja ki, hogy a Föld nap körüli mozgása során a Földet nappal összekötő szakasz ugyanakkora idők alatt mindig ugyanakkora területet súrol. Ahhoz, hogy ezt bebizonyítsuk, előbb egy egyszerű problémát nézzünk meg, a napot eltüntetjük. Ekkor a tehetetlenség törvénye miatt a Földünk egyenes pályán állandó sebességgel fog mozogni, tehát 1 hónap alatt egy pontból nézve egy háromszöget súrol végig. Újabb 1 hónap elteltével még egy háromszöget kapunk, és ezek Föld által bejárt oldalai ugyanakkorák az állandó sebesség miatt. Sőt, mi több, a háromszögek ugyanolyan magasak is, tehát az előző dia eredménye szerint ezek a háromszögek egyformák, területüket nézve. Most, hogyha betesszük a napot vissza a helyére, és 1 hónap után hagyjuk, hogy a Földre kifejtse vonzó hatását egy pillanatig, ezáltal a Földet letéríti pályájáról, és egy másik egyenes pályára állítja át, ezáltal egy másik háromszöget fog súrolni, de ezen háromszög egyik oldala megegyezik a másodikként megrajzolt háromszög oldalával, és mivel egymással párhuzamos zöld vonalak között vannak, ezért a magasságuk is ugyanaz. Tehát ezen háromszögek területe is megegyezik. Így tehát azt láttuk, hogy az első háromszög területe megegyezik a másodikéval, a másodiké pedig a harmadikéval, így a második háromszögről meg is feledkezhetünk, és látjuk, hogy Kepler második törvénye érvényes abban az esetben, amikor egy pillanatra helyezzük a napot vissza a helyére. Ezt ismételve havonta háromszögeket súrol végig ez a szakasz, de ezek területen mind megegyezik. Kepler törvénye érvényben marad. Hogyha ahelyett, hogy havonta helyeznénk vissza a napot helyére, ezt mondjuk 2 hetente tesszük, vagy hetente, ezzel látjuk, hogy egyre kisebb háromszögeket kapunk, de minden héten ugyanakkor a területet súrol végig a szakasz. Hogyha ezt az eljárást a végtelenségig folytatjuk, a valódi pályát látjuk kirajzolódni, és Kepler második törvénye mindvégig igaz marad. Tehát ez alapján, az eredmény alapján érthetjük, hogy miért mondta azt Galilei, hogy a természet nagykönyve a matematika nyelvén íródott. Hiszen háromszögekkel egy bolygó mozgásáról mondtunk valamit. Egy ezzel összecsengő kijelentés a Nobel-díjas fizikus Richard Feynman szájából, miszerint azoknak, akik nem tanulnak matematikát, nehézséget okoz keresztül jutni a szépség valódi érzéséhez, a legmélyebb szépséghez, a természethez. Mivel a szimmetria és a háromszögek ilyen hasznosnak bizonyultak, ezért érdemes megvizsgálni, hogy mondjuk egy szabályos háromszögnek milyen szimmetriái vannak. A szimmetria alatt itt most egy nagyon jól meghatározott dolgot értek, mégpedig azt, hogy valamilyen transformációt vagy műveletet hajtunk végre ezzel a háromszöggel, mozgatjuk, forgatjuk, tükrözzük, és önmagába megy át ezen transformáció hatására. Elsőként természetesnek hat, hogy mondjuk elforgassuk a teljes fordulat 1/3-ával a háromszöget. Egy másik transformáció, hogyha az óramutató járásával megegyező irány helyett az ellentétes irányba forgatjuk. És ez láthatóan 2 különbözik egymástól. Egy harmadik, a tükrözés a függőleges tengelyre nézve,
amely különbözik a forgatásoktól, hiszen egy csúcs fixen maradt. Természetesen a másik két csúcson átmenő tengelyre is tükrözhetünk, és ezek is különböző szimmetriáit adják a szabályos háromszögnek. Így tehát 5 szimmetriát találtunk, és kérdezhetjük, hogy vajon az összeset megtaláltuk-e. Majdnem, egy van még, amire nem feltétlenül gondol az ember, ez pedig, ha nem csinálunk semmit. Ekkor is változatlan marad a háromszög, gondolhatunk erre úgy is, mint egy teljes forgatás, teljes körbeforgatás. Ez a háromszög 6. szimmetriája. Ezt egyébként egységszimmetriának is szokták nevezni. Ezen 6 szimmetria tehát az, amit a háromszöggel tehetünk, és nem változik meg. Ezen transformációkat akár egymással kombinálhatjuk is, mondjuk egy forgatást egy tükrözéssel, és ezután sem változik a háromszög alakja. Tehát ezen 6 szimmetriát egy táblázatba rendezve elkészíthetünk egy szorzótáblát, csak úgy, mint az iskolában a gyerekek, amikor számokat szoroznak össze. Azonban, ha megnézzük, hogy mondjuk egy piros forgatás után egy zöld tükrözés mit ad eredményül, azt látjuk, hogy ugyanazt, mint a kék háromszöggel jelölt tükrözés. Így töltjük ki a táblázatot, ami nagyon hasonlít a szorzótáblára, azonban vannak különbségek. Például az előbb látott piros forgatás után zöld tükrözést alkalmazva, ugye a kéket kaptuk. Képzeljük el fordított sorrendben, a zöld háromszög sorában megkeressük a piros háromszög oszlopát, és egy lila háromszöget látunk ott, ez egy másik tükrözés. Tehát itt nem teljesül az, amit az iskolások olyan jól megtanulnak, hogy 2x3 az 3x2. Szedjük össze ezeket a tulajdonságokat, amiket a szimmetriákról látunk. Kombinálva két szimmetriát, ismét szimmetriát kapunk, ez nem annyira meglepő. Ha nem csinálunk semmit, az is egy szimmetria, az egységszimmetria. Amit nem említettem, hogy minden szimmetriának van fordítottja. Egy forgatást visszacsinálhatunk, egy tükrözést visszatükrözhetünk. Ez abban nyilvánul meg, hogy a táblázat minden sorában és oszlopában egyetlen egy fehér háromszög van. És az utolsó tulajdonság, ami egy kicsit misztikusnak tűnhet, az csupán annyit mond, hogy ha bár láttuk, hogy nem cserélhetjük fel egymással ezeket a szimmetriákat, tehát 2x3 az nem egyenlő 3x2-vel, azonban teljesül egy nagyon érdekes tulajdonság, ha 3 szimmetriát kombinálunk, mindegy, hogy először az első 2-t fűzzük egymás után, és azután a harmadikat, vagy az első után a második és harmadik kombinációját alkalmazzuk. Ezt asszociatív tulajdonságnak nevezik a matematikusok, és az ilyen 4 tulajdonságot teljesítő transformációkat egységes néven csoportnak nevezik. A matematika csoportelmélet ága, ami szimmetriákkal foglalkozik. Ezt a francia matematikus Galois alapozta meg művében, ahol ezek a tulajdonságok megjelentek az egyenletek megoldhatóságának eldöntésekor, és később Arthur Cayley volt az, aki a csoportelmélet alapjait lefektette. Ide illik Hermann Weyl egy mondása, amit válaszként adott arra, amikor megkérdezték tőle, hogy munkájában mit is tartott fontosnak, vagy vezérelvnek. Ő azt mondta, hogy munkámban mindig az igaz és a gyönyörű egyesítésére törekedtem, azonban ha választanom kellett közöttük, általában a gyönyörűt választottam. Úgy gondolom, hogy ez egy matematikus szájából igen sokat mondó. Láttuk tehát, hogy a háromszögnek 6 szimmetriája van, a szabályos háromszögnek, és nagyon hasonlóan elképzelhetjük, hogy például a szabályos testeknek is véges sok szimmetriája van, forgathatjuk őket, tükrözhetjük, hogy önmagukba menjenek át, azonban ezek jól meghatározott és jól elkülöníthető transformációk. Ezeket a fajta szimmetriákat diszkrét szimmetriáknak nevezzük, és segítségükkel például a kristálytanban a kristályokat tudjuk nagyon jól osztályozni szimmetria tulajdonságaik szerint. Egy másik fajta szimmetria a folytonos szimmetriák, amikor egy olyan transformációt kell elképzelnünk, ami folytonosan változik valamilyen értelemben. Például egy térbeli eltolás, gondoljunk arra, hogy a nappaliban a kanapét arrébb toljuk, az egy folytonos szimmetria, hiszen bármekkora távolsággal arrébb tolhatjuk. Vagy a térbeli forgatás, akármekkora szöggel forgathatunk egy adott tengely körül, és ezek nagyon közeli transformációk. Ilyen értelemben beszélünk folytonos szimmetriákról, és a fizikusok számára még egy harmadik nagyon jó példa folytonos transformációra az időeltolás, ami abban nyilvánul meg, hogy mi döntjük el, hogy az óránk nulla időpontját mikorra választjuk. Esetleg 5 perccel arrébb toljuk-e. A fizikában történő szimmetria elvek használata a magyar származású Nobel-díjas fizikus Wigner Jenő nevéhez köthető, aki rengeteg sikert ért el ezek alkalmazásával.
Elérkeztünk ahhoz a ponthoz, amikor a számomra egyik legkedvesebb matematikai és fizikai kapcsolatról beszélhetek, ha bár nem annyira ismert, Emmy Noether német matematikus eredménye, a Noether tétele, amely két alapvető objektumot, a szimmetriákat és a megmaradó mennyiségeket állítja párhuzamba, és azt állítja, hogy ha egy fizikai rendszernek van egy folytonos szimmetriája, akkor ahhoz egyértelműen rendelhető egy időben állandó fizikai mennyiség. Tehát például, ha elindítom ezt az ingát, akkor azt láthatjuk, hogy feltéve, hogy nincs légellenállás, például az űrbe visszük fel ezt az ingát, és nincs levegő, ami lelassítsa, ez az inga folyamatosan leng, és hogyha valaki bejönne a terembe, nem tudná eldönteni, hogy ezt most indítottam el, vagy 5 perce, esetleg 5 éve. Ez az időeltolásra nézve szimmetrikus ez az inga, és ez Noether tétele szerint pontosan annak a következménye, illetve azzal áll párhuzamban, hogy a teljes energia állandó. Hasonlóan gondolhatunk a térbeli eltolásra is, amit említettem, ez egy fizikai rendszer lendület megmaradásával áll kapcsolatban, végül pedig a forgatásokra nézve szimmetrikus rendszerekben a perdület nevű mennyiség marad meg. Megjegyzem, hogy a Kepler második tétele is ennek egy következménye. A Földet tetszőlegesen elforgathatjuk a nap körül, és nem látunk a fizikai törvényekben igazi változást. Később ugyanezen szimmetria elveket használták a fizikusok ahhoz, hogy a fizika jelenleg csúcsát jelentő standardmodellt is létrehozzák, és rendet teremtsenek az elemi részecskék világában. Az én kutatásaim tárgyát az integrálható rendszerek jelentik, amelyek olyan különleges fizikai rendszerek, amelyekben a mozgásegyenleteket pontosan meg lehet oldani. Mik is ezek a mozgásegyenletek? Gondoljunk például Newton híres F=m·a egyenletére, vagy Schrödinger egyenletére a kvantummechanikában. Azokban a modellekben, amelyeket én vizsgálok, ezek az egyenletek pontosan megoldhatók, és ez a valóságban általában korán sincs így, hiszen sokszor még számítógéppel numerikusan is nagyon nehéz ezeket megoldani. Az általam vizsgált modellekben pontos megoldást lehet ezekre adni. És ez annak köszönhető, hogy ezen rendszerekben sok a megmaradó mennyiség, ez nagyban korlátozza a mozgást, ez pedig arra vezethető vissza a Noether tételével, hogy nagyfokú rejtett szimmetriája van ezeknek a rendszereknek. Hogy néhány példát említsek, ilyenek a sekélyvízben keletkező hullámok, hogyha a víz felszínére rácsapunk, egy olyan hullám indul el, amely szinte alakját változatlanul hagyva terjed tova. És ez a stabilitás az, ami mögött a szimmetriák bújnak meg. Egy másik példa az optikai szálakban terjedő fény, amely szintén teljes visszaverődéssel csupán a szál végén lép ki a szálból. Egy harmadik példa pedig a lipidmembránok, amelyeken szintén olyan hullámok képesek keletkezni térfogatváltozás hatására, mint amilyeneket a sekélyvízen megfigyeltünk. Az általam vizsgált integrálható rendszerek, az úgynevezett Calogero-Ruizenars típusú rendszerek, amelyek részecskék, egymással kölcsönható részecskék egydimenziós mozgását írják le. És ha már nagyon bonyolult kölcsönhatásra képesek ezek a részecskék, mégis az őket irányító mozgásegyenletet képesek vagyunk megoldani, és ez annak köszönhető, hogy sok megmaradó mennyiség van a rendszerben, sok megmaradó fizikai mennyiség van a rendszerben. Ha elkészítjük ezt a téridő diagramot, amit úgy kaptunk, hogy az egyenesen mozgó részecskéket folyamatosan felemeltük, ahogy az idő múlt, akkor azt láthatjuk, hogy a távoli múltban és a távoli jövőben a részecskepályák szinte egy egyeneshez simulnak, és hogyha lefektetnénk ezeket az egyeneseket, látjuk, hogy a meredeksége pontosan az a távoli múltban, mint a távoli jövőben. Tehát ez az a meredekség, a részecskék távoli múltban és távoli jövőben felvett sebessége az, ami állandó. Ez pedig a rendszerek nagyfokú szimmetriájára vezethető vissza. Közelmúltbeli eredményünk Pusztai Gábor kollégámmal, hogy egy ilyen rendszerhez találtunk egy objektumot, amit Lux Matrixnak neveznek. Ezt 20 éve keresték a kutatók, egy 20 éves kérdés sikerült azzal megválaszolnunk, hogy mi megtaláltuk ezt az objektumot, és sikerült ennek segítségével ezen megmaradó mennyiségeket előállítani. Ezen eredményünket tartalmazó cikket a matematikai fizika egyik legrangosabbnak tartott folyóirata közölte le. Az előadás összegzéseként pedig azt szeretném mondani, hogy láthattuk, hogy a matematika igenis sok szépséget rejt magában, ami egyszerre lehet hasznos is,
és érdemes ezeket a szépségeket felderíteni, köztük a szimmetriákat tanulmányozni, és ezáltal a tudományt előrevinni. Köszönöm a figyelmet! A Mindenki Akadémiája ön előtt is nyitva áll. Várjuk előadók és nézők jelentkezését is. Legközelebb dr. Kempler Péter belgyógyász lép a pódiumra. A professzor arról tart előadást, hogy a diabétesz miért veszélyes egyik legfontosabb szervünkre, a szívre. És az is kiderül, milyen infarktus előzményekre érdemes odafigyelni, ha cukorbeteg van a családban.